Hetedik fejezet. Bölcseleti tanulmányok Verrieres-ben 1812-1813. Az Écully plébánián. Hajkorona. Belli plébános előadásai és példái. A Verrieri ház. A 26 éves bölcsész hallgató. Barátsága Champagne-jával. Egy kialakult szent. Jean-Marie Viennet. Anyja halála nem csak lélekben viselte meg, elvesztette azt a valakit is, aki első pillantásra fogva támogatta őt a papi hivatás elérésében. Szerencséjére apja talán elhunyt feleségének utolsó kívánsága rövidesen beleegyezett abba, hogy fia visszatérjen Belli plébánoshoz. Az Écully plébánián szívesen látták, Belli plébános 16 hónapig kérte az esti ájtatosságnál Isten oltalmát, kedves tanítványa számára. Nagy örömmel fogadta őt. Egyik híve, amikor Jean-Marie végre visszatért, megjegyezte, nagyszerű, most már egy miatyánka és egy üdvözlégyel kevesebbet kell mondani naponta. Ettől kezdve a papja előtt nem Humbertéknél lakott, hanem a plébánián. A lovasz fivérek és a fiatal de Champ beléptek a kis szemináriumba. Belli plébános azért vette magához Jean-Marie-t, hogy ellenőrizhesse, segíthesse gyengén tanuló tanítványát. A fiatalember viszont szolgálatként sokat foglalatoskodott a kertben szabad idejében. A templomban pejték helyettesítette a sekrestyést és a minisztránst. Vidékre is elkísérte jó tanárát. Mindkettőjüknek hasznos utak voltak ezek. Jean-Marie 25 éves lett. Belli plébános miután megismertette vele a kis szemináriumi retorikát, bemutatta őt az előjáróságnak. 1811. május 28-án az előjáróság megengedte a hajkorona felvételét. Ettől kezdve Vienne a klérus tagja lett. Egy lépéssel közelebb került az áldozó papi méltósághoz. Az Écully plébánián ünnepelték meg a nagy eseményt. A szigorú Belli plébános jámborsága egyszerű és bensőséges volt. Könnyezett, amikor misét mondott. Tanítványai, aki közvetlenül az ő vezénylésével kemény, következetes iskolát járt végig, megtanulta tőle a módját, hogyan kell az isteni titokkal bánni. Egy öreg hívő így írt a plébánosról. Nagy termetű volt, de mintha csupa csontból lett volna. Azt lehetett mondani róla, hogy még a szükséges ételt sem vette magához. A tanítvány követte a mester önmegtagadó életmódját. Sokat fejlődött az öreg plébános tanításai nyomán. A szabad idejében nem talált munkát a kertben, sokszor meglátogatta az özvegy Madame Bibost, akinek a fia a szemináriumban volt. A szünidőben szívesen elbeszélgetett a fiúval, mert közben sok mindent megtudott a vágyott, titkos jövőről, a végső célról. Kivogástalanul tudott engedelmeskedni. Bellinél sohasem cselekedtem akaratom szerint, mondta visszaemlékezve. Kedvenc olvasmánya a szentek élettörténete volt. Még megvan az a levél, amit egykori Écully iskolatársának, Jacques Larsnak írt, akitől azt kérte, hogy vegye meg számára a régi infólió könyvet, a puszták remetéinek történetét. 1812 utolsó negyedében Belli plébános úgy látta, hogy elérkezett az az időpont, amikor 26 éves tanítványát az előírásos tanmenetre kell szorítania. Akkoriban a papjelölteknek egy esztendeig bölcseletet, két esztendeig teológiát kellett hallgatniuk. A mostoha pap szegény idők ilyen rövide szabták a tanidőt. Jean-Marie Viennet Verrieri kis szemináriumba küldték. Egy hittudományi tanulóközpont kezdetben 1803-ban csak egy különleges plébániai iskola volt, akárcsak Écullyben. Fes, bíboros, később az iskolába kis szemináriumot létesített. Itt 1807-től kezdve 150 bentlakó kapott elhelyezést. 1811-ben az egész intézmény veszélyben volt. Napóleon magának tartotta fenn a püspökök kinevezését a pápák hozzájárulása nélkül. Hogy a francia püspöki kar támogatását magának biztosítja, június 17-én a császár jónak látta, hogy a párizsi érsek palotában nemzeti zsinatot hívjon össze. Számításában csalódott, mert a főpásztorok jelentették, semmiféle okot nem látnak arra, hogy lemondjanak a pápai bulláról.
megtorlás nem késett sokáig. Július 10-én egy rendelet feloszlatta a zsinatot. Július 12-én hajnali 3-kor a Tolnai, a Grandi, a Troyesi püspököt elfogták és Vincennesi börtönbe zárták. Egyházmegyék papnövendékeit behívták katonaszolgálatba. A november 15-i rendelet elrendelte a kis szemináriumok bezárását. A növendékek, ha tanulni akartak, a községi iskolát látogatták. A Szentszék pártján levő juni érsek néhány hónap haladékot kért, de a császári rokonokhoz intézett kérés csak részben kapott haladékot. Az 1812-es tanév végére Verrierei, a La Rossi, a San Giordani, az Argentierei, az Alixi, a Maximiői egyházmegyék kis szemináriumait bezárták. 1200 növendék került utcára. A tevékeny Kulbon, aki a nevelő intézetek vezetésével volt megbízva, megszervezte a bentlakók intézeteit azok a városokban, ahol állami nevelő intézetek voltak. Az érseki tanácsgyűlésen javasolták, hogy ezeket a fiatalembereket elhelyezzék az állami intézetekben. De Kulbon erősen tiltakozott az állami iskolák igénybevétele ellen. Nem akarok elkárhozni. Semmi áron nem akarom a fiaimat az egyetemi kormányzatnak alárendelni. Az egyetem olyan, mint a nagy laktanya. Ott katonákat nevelnek, én pedig papokat akarok. Ilyen érzelmektől indítva Fresh bíboros bátor elhatározása ismét megnyitotta a Verrierei intézetet. Persze mindezt titokban tehette csak. Ez azért volt könnyű elintézni, mert az intézet távol esett a nagy forgalmú utaktól. Úgy gondolták, ha a rendőrség vizsgálatot rendel el, azt lehet felelni, hogy a Verrierei intézet a juni nagy szeminárium tartozéka, miután az intézet kicsin ahhoz, hogy az összes felszentelődőket befogadhassa. 1812. október és november folyamán a Verrierei intézetben azt a körülbelül 200 kis szeminaristát helyezték el, akik a klasszikus tudományokat már befejezték. Itt kaptak egy éves bölcseleti képzést, mielőtt a juni nagy szemináriumba kerültek. Jean-Marie Vienne is ide került, hiányos ismeretei ellenére megkapta az engedélyt. Barreau igazgató a bölcsészeket Grande és Cesales tanárra bízta. Több oktatóra is szükség lett volna, de az egész egyházmegyében kevés volt a tanár. Vienne Cesales tanárhoz került, aki sokkal fiatalabb volt nála. Az osztályban is a legidősebb volt. Ő ezen nem búslakodott, mert az alázatosságban, mely a szentek tudománya, nagyobb erőmenetet tanúsított, mint a világi tudományokban. A világi tudományok hiánya viszont meglátszott feleletein, vagy éppen nem tudásán. Eleinte osztálytársai kinevették őt. Volt olyan, hogy a latinul felelt kérdést nem is értette. A leckét nagy fáradtsággal sorra fordigatta, de azért rajta kívül is akadt, aki nem volt túl erős a latin tudásban. Cesales tanár osztályában 7 növendék például franciául kapott oktatást. Vienne nagy igyekezete ellenére is keveset értett a logika szabályaihoz. Nagyon félt az előírásoktól, hogy nem érti meg azokat, igen gyenge tanuló maradt. 1813. június 13-ai levelében mégis azt írja apjának: tanulmányaim jobban haladnak, mint sem gondoltam volna. Az Isten is azt akarta, hogy mint Szent Pál, ő is tudatlan maradjon a szólás művészetében, és ha mélységes szegénysége nem tartotta volna vissza, legszívesebben a szent olasz költő Jacopo Toldi szavaival szólt volna osztályának jeles tanulóihoz. Átengedem nektek a szillogizmusokat, a szavak játékát és a felső számtant. Átengedem azt a művészetet, amelynek titkával Arisztotelész rendelkezett. Az egyszerű és tiszta életem eljut egymagában is a bölcsészet segítsége nélkül az Isten megismeréséhez. Jean-Marie Vienne kevés megértést talált az emberek között. Még inkább Istenhez fordult, aki meghallgatta szíve csendes, bensőséges óhaját. A kápolnában kedvére megnyílhatott és könnyezhetett. És bár szeretett atya a Dádi kis temetőben aludta örök álmát, így alkalmakkor neki mesélte el búját, baját, mintha élne. Tanulótársai gúnyt üztek belőre, tanáraim nem nagyon bátorították. Később erről így emlékezett.
a Verrieren egy kicsit sokat kellett tűnnöm. A hosszú kápolna látogatások adtak erőt, és az ott nyert érzések ösztönözték kitartásra. A boldogságos szűzanya iránt érzett ragaszkodása egyre erősödött, és elhatározta, hogy teljes egészében neki adja magát, vagyis a szolgaság fogadalmát vállalta. Az elmondottak ellenére nem üldözte senki Viennét. A komolyabbak és jámborabbak inkább példát vettek róla, mesélte egy osztálytársa. Társaságban jó érzték magukat, mert rendszeresen Istenről és a boldogságos szűzről beszélt nekik. Így módon nyerte el Marcelin Champagne-ja, a Szűz Mária kis testvére megalapítójának bátorságát. Champagne-ja szintén nem volt lángész, latin tudományt csak 17 éves korában kezdte meg, de oly sikertelenül, hogy az év végén elküldték. Ő is fogadalmat tett, hogy a Luveski szentélyhez zarándokol. Ezután visszafogadták őt Verrierében. Végre 5 évi munka után feljutott a retorika évfolyamba, amit azonban meg kell ismételnie. 1812 kezdetén a bölcsész évfolyamban találkozott Belli plébános tanítványával. Ő 23 éves volt ekkor. Jean-Marie 26 és fél éves. Kissé korosabbak voltak a többieknél. Ez is, mert a közös megpróbáltatások, ízlésük és erényeik hasonlósága csak hamar összehozta őket. Jean-Marie szerette a magányt, de lehet, hogy ezt csak a megijedő társ hiánya okozta. Verrierében a heroikus erények kemény előírásait következetesen betartották, annak ellenére, hogy a növendékek jobb elhelyezést nyertek, mint egykor, a fegyelem kemény, az étkezés egyszerű, a rendszabályok szigorúak voltak. Jean-Marie mindezért sohasem panaszkodott, elégedett volt és egyszer sem mulasztotta el kötelességei teljesítését. Maga viselete ebben a környezetben nem keltett feltűnést. Nincs bizonyíték arra, hogy nyilvánosan hivatkoztak volna erényeire, mint követendő példára. Sőt, bizonyos lebecsülésben részesült. Az év végén körülbelül a következő osztályokat kapta. Szolgalom, jó. Ismeret, nagyon gyenge. Magaviselet, jó. Írás, rajz, jó. Boró igazgatót, a rátermet nevelő volt is, prófétának nem lehetett nevezni. A látszatra támaszkodva ítélt, és nem tudta értékelni a nagyszerű kincset, amit a gondviselés átmenetileg rábízott.